Harmadik alkalommal rendezik meg a határon túli magyar színházak szemlét a Budapesti Thália Színházban. A szerdától vasárnapig tartó előadássorozat nyitó darabja a Kassai Thália Színház portugál című tragikomédiája, vasárnap pedig az Újvidékiek Rosmers Home című darabja a programot lezáró utolsó előadás. Idén 10 előadást látunk vendégül, 5 napos a program, tehát május 7-től 11-ig tart, 5 nagy színpados és 5 stúdió produkciót hívtunk meg idén. Az előadások többségére már napokkal ezelőtt elkeltek a jegyek, a szerencsésebbek talán még egy-egyet tudnak vásárolni. A Thália Színház befogadó színház és feladata is, hogy meghívja a határon túli magyar színházakat is, illetve vidékieknek vidéki színházi fesztivált is szervezünk. Ez évek óta tradíció, mi is folytatjuk, kicsit más szellemben hívjuk meg őket. Itt az együttműködés alapja, hogy olyan produkciók jöjjenek, amiket a színházak ajánlanak, szeretnének hozni, és velünk egyeztetik, természetesen megnézzük őket, és akkor úgy áll össze a program, hogy mely színház az, aki valóban ráér, be is fér az az előadás, amit hozna, és úgy is ítéljük meg, hogy valóban itt a helye a programban, úgyhogy ez egy közös munka, és az egész évadon keresztül tart. Minden előadást közönség találkozó követ, melyen a produkciók alkotóival találkozhatnak az érdeklődők.